Szeretettel köszöntök mindenkit. A 10 parancsolatból parancsolatot, tiszteld apádat és anyádat, hogy hosszú életű légy a földön, amelyet az Úr, a te Istened adott neked, valahogy így szól. Ezt egészítettem ki azzal, ami a Bibliában szeret, hogy tiszteld gyermeket. Tiszteld apádat és anyádat. Elgondolkodik az ember. Lehet, hogy a bibliai korokban csupa-csupa tiszteletre méltó atyák és édesanyák éltek. Na de hogyan és miért lehet tisztelni egy olyan anyát, aki elhanyagolja a gyermekét, nem törődik vele, egy alkoholista apát, aki bántalmazza a gyerekét, lehet egyáltalán nem túlzott követelmény ez? Vagy mi értelmezzük rosszul a tisztelet fogalmát? Ugyanis megrendelésre nem lehet tiszteletet érezni. Ez egy érzelem, egy érzés, amit nem rendelhetünk meg, nem tehetünk kötelezővé. Úgy gondolom, hogy valahogy máshogyan kellene ezt a gondolatot megfogalmazni, hogy mit is jelenthet ez a tisztelet, és vajon miért is kellene tisztelni a szüleinket. Hát amit jelent, az szerintem sokkal inkább egy magatartás forma, egyfajta viszonyulás a szüleinkhez, a szülőkhöz. Az elfogadás, benne van a másik ember tiszteletben tartása, és itt hivatkoznék egy axiómára, amit a NLP-ben, a neurolingvisztikus programozásban nagyon fontosnak tartunk. Ez egy olyan terápiás módszer, amit én a napi munkámban használok. Ez az axióma úgy szól, hogy egy ember belső értéke állandó, függetlenül a cselekedetől. Tehát van valami, ami érték az emberben, akkor is, ha úgy viselkedik, ami a számunkra nem megfelelő. Később ez lehet támogatás, lehet a szülőkkel való bánásmód, de mindenképpen benne van az elfogadás, és mindenképpen egyfajta cselekvési, viselkedési modell. Hát, hogy miért is? Hát tetszik vagy nem tetszik, a szüleinknek köszönhetjük az életünket. A gyermek a szüleinknek köszönheti az életünket. Úgy is mondhatjuk, hogy az ő életük folytatódik a gyermekben, és nagyon kevés kivételtől eltekintve én azt hiszem, hogy a szülők a képességeikhez, lehetőségeikhez mérten, és csak is ahhoz mérten, igyekeznek megtenni a gyerekekért azt, amit ők helyesnek gondolnak. Kénytelenek vagyunk elfogadni, hogy igen, biológiai tény, egy gyermeknek az a férfi az apja, és az a nő az édesanyja. Természetesen ez a tisztelet nem megparancsolható és nem kikövetelhető, tanulható. Érzelmeket nem lehet kikövetelni. Ahogy a szeretetet sem lehet kikövetelni, ahogyan semmilyen érzést nem lehet elhatározásból csinálni, nem lehet elhatározni például azt, hogy holnaptól kezdve szeretnénk ezt vagy azt az embert, vagy holnaptól fogva nem leszek féltékeny. Ezt nem lehet kikövetelni. Amíg elérkezik egy ember, addig, egy gyermek addig, hogy tisztelni tudja a szüleit, az egy folyamat. Kezdődik azzal, hogy a kisgyerek, aki más felnőttet nem ismer az élete kezdetén csak a szüleit, feltétel nélkül csodálja, nagynak, szépnek, erősnek, okosnak gondolja. Aztán valamikor kinél hamarabb, kinél később jön egy törés, amikor rájön arra, hogy mégsem az édesanyja talán a legjobb, mégsem az édesapja a legokosabb és a legerősebb a világon. Ezt különbözőképpen lehet megélni, lehet egészen súlyos trauma is, és lehet egyszerűen egy felismerés, amin a gyerek átesik. Ugye az előző volt a tézis, ez az antitézis, hogy mégsem. A szintézis pedig úgy gondolom, hogy a tisztelet. Amikor megtanulja azt, hogy azzal együtt, hogy olyan, amilyen,
azzal együtt mégis tudja tisztelni és becsülni, amit viszont nem jelent ez a tisztelet. Nem jelenti azt, hogy feltétlen engedelmességgel tartozik. A gyermek nem azért van, hogy megfeleljen mindenben a szüleinek, a szülő pedig nem azért van, majd erről is beszélek, hogy megfeleljen mindenben a gyermekének. Autonóm lényekről van szó, bármennyire is van egyfajta egymással tartság. Nem jelenti azt a tisztelet, hogy szeretni is kell. Én ezt a saját praxisomban nagyon gyakran tapasztalom, amikor valaki elmondja, gyakran könnyek között, hogy de hát én nem tudom szeretni az apámat meg az anyámat, mert így vagy úgy viselkedett velem. Én erre azt szoktam válaszolni, hogy hol van megírva azt, hogy szeretni kell. Lehet haragudni. Természetesen. De arra vagyunk szocializálva, hogy szülőre nem szabad haragudni. Nem szabad gyűlölni a szülőt, mert akkor bűnt követnünk kell. Ezeknek az embereknek, akik úgy nőttek fel, hogy tényleg nem tudták szeretni a szüleiket, általában bűntudatuk van, óriási bűntudatuk van, hogy ők valaminek nem tudnak eleget tenni, aminek eleget kellene. Kisebbségi érzésük van, leértékelik magukat emiatt, csökkent értékűnek gondolják magukat, hiszen biztosan mindenki tudja a szüleit szeretni, mert a szülőt szeretni kell, a családot szeretni kell, de hát ő erre képtelen. Lehet szeretni bántalmazó szülőt, lehet szeretni egy apát, aki erőszakoskodik a kislányával. El szoktam mondani ilyenkor, hogy nem. Jogod van haragudni a szüleidre. Főleg ilyen spirituális körökben szokták azt mondani, hogy mindenkinek meg kell bocsátani. Hát ez is egy fából vaskarika, mert megbocsátani elhatározásban nem lehet. Ki lehet jelenteni, hogy igen, én megbocsátottam már neki. Aztán, amikor egy kicsit belemegyünk a dolgokba, kiderül, hogy dehogy bocsátott meg neki, hiszen aztán egy eleve sem a lelkében, ami nem gyógyult be. Hiába mondja, igen, én elhatároztam és megbocsátottam neki. Ez egy folyamat. Ez is egy folyamat. Ahol úgy lehet eljutni, hogy az ember először megismeri a haragját. Megéli a neheztelését. Nem elfolytja, hanem megéli. Természetesen jó, hogyha van egy segítő mellette, aki tudja vezetni ezen az úton, hogy igen, élje meg, fejezze ki, akkor is ki kell fejezni, hogyha a változó szülő már nem él. Ugyanis nem arról van szó, hogy odaállni elé, mert nem biztos, hogy ez célra vezető, hanem saját maga számára. Mondja el saját magának, mondja el a terapeutának. Menjen ki a mezőre és kiabáljon bele a szélbe. Ásson egy gödröt, ahogyan valamelyik ókori mondában szerepel, és mondja bele a gödörbe, aztán temesse be a gödröt. Tehát lehet haragudni, nem elfolytani. El kell jutni odáig, hogy az ember megérte a haragját, bűntudat nélkül. Hát kell oldani a bűntudatot. Aztán lehet eljutni, és gyakran egy hosszú-hosszú folyamat után a megbocsátásig, de mindig először a saját érzelmeink elfogadása, és nem elnyomása, nem elfolytása, nem eltagadása a cél, még akkor sem, ha egy elég nagy társadalmi nyomás súlykolja azt, hogy de igen, szeretni kell, megbocsátani kell. Szerepel ebben a bibliai idézetben egy olyan mondatrész is, hogy hosszú életű legyél a földön. Most megint nem értjük, hogy most mi köze van a hosszú életnek ahhoz, hogy tiszteljük az apánkat és az anyánkat. Van-e egyáltalán valami köze hozzá?
Hát lehet, hogy ezt az ókorban úgy magyarázták, lehet, hogy a 10 parancsolat idején, illetve a hagyományos kereszténységben ezt úgy magyarázták és magyarázták, hogy igen, azért leszel hosszú életű, mert ha betartod ezt az isteni parancsot, akkor az Isten hosszú élettel fog megajándékozni. Természetesen teológiai gondolatokkal nincsen szándékomban vitázni, viszont sokkal egyszerűbb magyarázat, hogyha viszont a viszonzás elvére gondolunk, hogy igen. Ha mi azt várjuk, hogy a gyermekeink tiszteljenek bennünket, úgy viselkedjenek, tanúsítsák azt a magatartást, akkor nagy valószínűséggel nekünk is így kell viszonyulni a mieinkhez. Ha azt akarjuk, hogy tiszteljenek, ha azt akarjuk, hogy támogassanak, ha azt akarjuk, hogy amikor rászorulók leszünk majdan, akkor kapjunk valami támogatást tőlük. Ha egy kicsit más területen próbálunk meg tájékozódni, spirituális területen, és akkor gondolhatunk ilyesmire is, mint a keleti karma felfogás, az ok és okozat törvénye, amit ők életeken átívelőként definiálnak, akkor az ezoterikus, spirituális gondolkodás azt mondja, hogy a szüleinkkel úgynevezett karmikus kapcsolatunk van. Ez a felfogás azt mondja, hogy a gyermek még magzati korában, sőt, még fogantatása előtt maga választja ki azt, hogy hová akar születni, kiket választ ki, mely emberpárt választja ki leendő szülőnek, és ami nagyon nehezen megébreszthető a nyugati gondolkodás számára, az ő számára az az emberpár lesz a legmegfelelőbb szülő. Akkor is, ha bántalmazza, akkor is, ha gonoszul bánik vele, ugyanis ez a felfogás azt mondja, hogy a szület a tanulásról szól. Bizonyos dolgokat meg kell tanulnunk, meg kell szenvednünk alkalmasint, hogy azok például azért, hogy azokat a hibákat majdan mi ne kövessük el, mert ha már éreztük a bőrünkön, hogy milyen bántalmazva lenni, úgy szépen fejezem ki magam, akkor valószínűleg kevésbé fog másokat, vagy a saját gyermekét bántalmazni. Ez szerint a tanítás szerint tehát egy szülő-gyermek kapcsolat tanulásról, tanításról szól, természetesen ez oda-vissza működik, hiszen a szülő is tanulhat, sőt tanulnia kell a gyermekét. Továbbá azt is mondja ez a felfogás, hogy amit mint magatartás formát elutasítunk, hárítani akarunk, az valahol máshol, más körülmények között nagyon könnyen megjelenhet az életünkben, esetleg súlyosabb formában, nehezebb formában, mivel hogy a leckét nem oldottuk meg, ezért nehezített formában kapjuk vissza. Amit hozzátettem ehhez a gondolathoz, a tisztelt apádat és anyádat gondolathoz, az, hogy tisztelt a gyermekedet. Ugye ez nem szerepel a 10 parancsolatban, viszont legalább annyira fontos. Ugyanis abban a gyermekben folytatódik a mi életünk. Az a gyermek legalábbis genetikailag 50%-ban én vagyok, 50%-ban pedig a pályán. Ugye tetszik vagy nem tetszik. Azon kívül elméletileg az a gyermek az utódainknak az ősapja, vagy az ősapja. 1000 és 100 000 embereknek lesz az ősapja és az ősanyja, gondoljunk bele. Egy gyermek életében folytatódik nem csak az apa és az anya élete, hanem folytatódik sok ezer, 10 000, 100 000 valaha élt ember, valaha élt felmenő életek, és itt van az a kis emberke ebben a pillanatban, aki mindennek a letéteményese és mindennek a folytatója lesz, akiből majd fog származni hihetetlenül sok helyen.
Tehát nem tiszteletre méltó ez a pozíció? Ősatyának, ősanyának ugye, furcsa gondolat egy kötött kis emberkére, pedig így igaz, valószínűleg ezt nem gyermekei. Azon kívül, hát az ember, mint emberi lény, önmagában érték, önmagában valami olyasmi, amit feltétlenül meg kell tanulnunk. Visszatérve a spirituális gondolkodásra, ez a karmikus kapcsolat, ez oda-vissza igaz. Tehát a szülőnek is karmája és feladata az, hogy azt a gyereket kapja meg, és azt a gyereket nevelje. Különösképpen igaz ez az úgynevezett nehezen nevelhető gyermekekre, viszont ez a szülő számára egy feladat. És nem az a megoldás, hogy átpasszolja a nagyszülőkre, a szomszédokra, esetleg nevelőintézetekre a gyermek nevelését, meg azt a feladatot tetszik, hogy nem tetszik, ő kapta, nehezen nevelhető, vagy fogyatékos, vagy speciális igényű gyermekek esetében is. Nem lehet elő, nem szabad alól kivonni. Amit nem jelent, az, hogy tiszteld a gyermekedet, az nem jelenti azt, hogy a gyermek azt uralja. Nem jelenti azt, hogy a gyermek feltétlen engedelmességgel tartozna a szüleinek. Lehet, hogy ez egy ősi társadalomban valaha igaz. Mert mondjuk ez volt a fennmaradás záloga, hogy senki ne lógjon ki a sorból, hogy az öregek pontosan megmondják, hogy mi a fiataloknak a dolga. Ma úgy gondolom, hogy nem ezt a világot éljük. Nagy feladat az elengedés, sőt az elküldés is. Ezt, hogy elküldés, ezt nem véletlenül mondom így. Ugyanis meg kell tanulni elengedni, és alkalmasint meg kell tanulni elküldeni a gyermeket. Gondoljunk a mesékre. A mesékben van úgy, hogy a gyermek maga tarisznyál fel, és van úgy, hogy a szülők küldik el. Ugyanolyan szimbolikus elküldés az is, ahogy debreceni példánál maradjunk, Tudat Matyit azon elküldi a vásárba. Elküldi világot látni az öreg király, vagy a szegény ember a gyermekét. Tőle feltarisznyázza, és utána azt mondja, egy. Most már állj a saját lábadra. És itt van néhány példa, amit el szeretnék mondani, talán vitaindítónak is, talán kicsit provokatívan is. Néhány mai családi példa a közvetlen környezetemből, de szerintem önök közül nagyon sokan tudnak hasonló példákat. Adott egy házaspár, körülbelül 60 esztendősen, és van egy gyermekük, aki valamilyen szektába keveredett. Egy 20-as évei közepén járó fiatalember, szüleit legorja gonosznak, sátán szolgájának, mindennek, mert a szülők nem hajlandók a szektához csatlakozni, aztán esetleg egy fél év, amikor megint megjelenik, akkor ugyanott folytatja, hogy a szülei gonoszak, a szülei a sátánt szolgálják, és így tovább, és így tovább. És akkor az édesanyja eljut odáig, hogy azt mondja, hogy ne gyere többet haza. Ezért ne gyere többet haza. Ez az egyik történet. A másik történet ehhez nagyon hasonló. Ott egy lánygyermekről van szó, aki nehezen nevelhető gyermek volt. Hozzáteszem, hogy nem egyértelműen fogyatékos, hanem teljes értékű ember. Ő minden iskoláját ott hagyta, a szülők mindent megtettek érte, hogy ember legyen. Ő amikor otthon van, akkor meglopja a szüleit, feljelenti az apját, hogy gyerekkorában erőszakot követett el ellene, és ilyen. És akkor az édesanyja jut el odáig, hogy azt mondja, hogy költözz el, kislányom.
én ezt nem akarom többen tovább hallgatni, nem akarunk ettől szenvedni. Vajon ők jó szülők-e vagy sem? Vagy egy másik példa, az úgynevezett jó szülők. Hasonló életkorú szülők, közel 30 éves a fiúk, elég gyenge tanuló volt, de végül is nagy szülői noszoktatással befejezte az iskoláit és szakmát. Viszont dolgozni nem hajlandó. Otthon ül, 11 óráig alszik, a szüleitől zseppénzt kap, a szülei motort vettek neki, és elnézik, hogy a gyerek nem hajlandó semmit csinálni, közel 30 évesen. És a szülők szépen, de hát mit tegyünk vele? Hát nem zavarhatjuk el otthonról, mégiscsak mi vagyunk a szülei. Hát el lehet rajta gondolkodni, hogy ki a jó szülő, ki a rossz szülő, és vajon mikor kell a gyermeket elküldeni otthonról, nem elengedni, elküldeni. Hát erről majd az előadás után beszélgethetünk, vagy vitatkozhatunk is. Ugye ez a tisztelt szüleidet, tisztelt gyermekedet, ez nagyon könnyű egy jó szülő-gyermek kapcsolatban. Na de ki mondja meg, hogy mi a jó kapcsolat? Ki a jó szülő és ki a jó gyermek? Van-e erre valami általánosan elfogadott mérce, szabály? Én eddig ilyennel még nem találkoztam. Legfeljebb gondolkodhatunk rajta, hogy milyen is ez a jó szülő. Hát mondhatjuk azt, hogy gondoskodó, mondhatjuk azt, hogy nem korlátozó, gondoskodó, de nem túl gondoskodó, hol van a határ. Felelősségteljes, de nem birtokló és nem követelő, elfogadó, befogadó, ugyanakkor elengedő. Nagyon fontos a szentivitás. Amit nagyon sokszor nem értenek a szülők, amikor azt mondja egy szülő, főleg egy édesanyja, hogy nekem a gyermekem a világban megfelelő. Amikor a gyermek érdekeit a saját érdekei elé helyez. És úgy gondolja, hogy ez a lehető legjobb dolog. Nem. Ez nem jó dolog. Ez nem jó dolog. A szülőnek a saját életét is élnie kell, a saját érdekét érvényesíteni kell. Gondoljunk arra, hogy én mindent feláldozom magam, én mindent megteszek a gyermekemért, de ha a kedves szülő ebbe belebetegszik, akkor onnantól kezdve ki fogja a gyermekért ugyanezt megtenni. Tehát nem a jó szülő az, aki mindenről lemond. Aztán ott van a túl jó szülő. A túl jó szülő tulajdonképpen teljesíteni akar. Saját maga számára. Egy olyan belső elvárásnak akar eleget tenni, amit feltehetőleg az ő szüleik láthatnak vele, hogy kell jónak lenni. Ez, hogy minden körülmények között jónak lenni, ez egy nagyon veszélyes dolog. Ez egy nagyon veszélyes dolog, ugyanis nem lehet. Főleg nem lehet mindenkihez jó. Hát ez a könyvecske, amit itt elhoztam magammal, ez a Nem leszek nemecsek, eléggé provokatív a címe is, erről szól, hogy nem kell mindenáron jónak lenni. Az egyik mottója az, hogy légy jó halálig, de ne vitkózásra. Ugyanis aki mindenkihez jó akar lenni, az a fiatalok nyelvhasználatával semmi más nem lehet, mint jó. De egyébként hadd mondjak el a könyv fogadtatásáról, hogy az országban több helyen osztályfőnöki órákat tartanak belőle. Egy helyen viszont az igazgató úr így felújtan rohant be az osztályokba és lobogtatva a könyvet, azt mondja, hogy betiltom ezt a könyvet, erkölcsromboló olvasmány, ez tilos olvasni. Hát onnantól kezdve a diákok a hatalmas. Tehát nagyon nagy szolgálatot tett a nekem is a könyvkiadók, nagyon igazgatók. Na most, mi a következménye túl jó szülőnek? Az a
következménye a túl jó szülőnek, a túlzottan jó szülőnek, hogy a gyermeknek szükségszerűen önértékelési problémák lesznek. Ugyanúgy, mint a szülőnek voltak, az, hogy nem vagyok elég jó. Még sokkal jobbnak kellene lennem, vagy ez lesz a következmény, vagy az lesz a következménye, hogy a gyermek lázadó lesz, és azért sem akarok megfelelni, és alkalmasint deviáns viselkedést fog felvenni. Aztán talán az előző példa, hogy én mindent megteszek a gyermekemért, mindent megteszek a gyermekem helyett, nem állítok követelményeket, nem szabok határokat. Ennek mi a következménye? Az, hogy nem számíthat rá. Ilyen családot is ismerek, ahol felnőttek a gyermekek, fiúgyermekekről van szó, és a kedves mama, aki időközben egyedül maradt, megözvegyült, semmiben nem számíthat a férjra, mert azt tanulták, hogy az anyjuk tesz meg értük mindent, és neki semmit nem kell neki. Milyen szépen visszaütött ez az én olyan jó anya vagyok, hogy mindent megteszek a gyermekemért. Az ilyen gyermekből pedig általában egy kényeztetett és egoista felnőtt lesz, aki nem hajlandó felelősséget vállalni sem. Aki az adok-kapok egyensúlyból csak a kapok hajtja megvalósítani, pedig az élet így működik, hogy adni és kapni. Aztán a rossz gyerek. Mitől rossz? Vannak ilyen par excellence elképzeléseink, tradicionálisan, mitől rossz? Mert szófogadatlan, mert hazudik, és így tovább. A gyerek ilyenkor valamit visszatud. Azt, ami körülötte van a családban. Vagy valamit el akar érni, indirekt módon a rosszasággal, mert azt tanulta a családjában, hogy direkt módon nem érhet ilyen. Kerülő utakat kell választania. Nem olyan a család légkör, hogy őszintén elmondhassa, hogy mire van szüksége, következésképpen a rosszalkodással valamit indirekt módon akar érni. Vagy lázad, vagy kompenzál valamit, vagy a határokat próbálgatja a gyerek, hogy meddig tartanak a határok. Most a szófogadó jó gyerek, aki jól idomítottak, nem szocializációról van szó, hanem bizony nagyon sokszor idomításról, aki mindig mindenkinek meg akar felelni, akit feltételekkel nevelnek. Ha jó lesz, ha megfelelsz, akkor kapsz meg valakit. Hát minden valószínűség szerint egy gyenge értékelésű emberke lesz, akit élete folyamán a megfelelés vagy a büntetéstől való félelem fog motiválni. Most az ilyen túl jó gyerekről nem sok jót lehet mondani igazából, mert az ilyen túl jó gyerek, aki mindig teljesíteni akar, mindig megfelelni akar, valójában egy szorongó gyerek. Tehát én azt mondom, hogy túl jó gyerek vagyok, mindig jó, nincs. Szorongó gyerek van. És ezt fel kellene ismerni. Vagy pedig a gyermek, ahogyan mondani szokták, egy tejbetű. És azért szól. Esetleg egy kicsit fogyatékos is azért. Nos, hát nehéz kérdések, úgy gondolom. Nem tudom, hogy az időben hogy állni, takarékos. Még van kb. 5 percre, és utána még egy kis beszélgetésre is hagyjuk. Akkor azt kérem, hogy fejezzük be egy kis imaginációs gyakorlattal. Helyezkedjünk a gyermek szerepébe. Azt kérem, hogy csukják be a szemeket. Nazítsanak egy picikét. És képzeljék el azt, hogy a hátuk mögött, mint egy karjaizási távolságra, ott áll egyik oldalon az édesapjuk, a másik oldalon az édesanyjuk.
függetlenül attól, hogy ebben a pillanatban élnek sem. Érezzék ezt a helyzetet, sőt, azt is elképzelhetik, hogy az egyik oldalon az édesapja teszi a kezét, a másik oldalon az édesapja. Aztán képzeljék el, hogy az édesapja és az édesanyja háttal mögött ugyanígy. Ott állnak az nagyszülei. Ugyanígy. A szülők vállára teszik a kezét. Aztán mögött ott állnak a dédszülők. Ők már többet vannak. Ők már nyolcan vannak. Mögöttük ott állnak az ő szüleik. Mögöttük ott állnak az ő szüleik. Az ő szüleik. Az ő szüleik. Sok-sok generációs visszamenőleg. Csoda, tömeg, milyen sokaság. Mindegyik az előtte végre az élet. És a nők most folytatják ennek a sok-sok embernek az életét. Éljék át, próbálják meg megérni, milyen érzés ez. Folytatója lenni sok-sok előző generáció boldogságának, szenvedésének, jó és rossz élményeknek, befejezett és befejezett, az apai tovább. Aztán képzeljék el, hogy önök előtt áll a gyermek. Ha nincs, akkor ha lenne, ha lesz majd. Önök mellett áll a párjuk, és most ugyanúgy teszik rá a kezüket a gyermek vállára, jobbra és balra. Aztán a gyermekük előtt ott állnak az ő gyermekeik, az önök unokáik, az önök lehetőséget, unokáik, unokáik. Ugyanannyi ember, mint az önök államok. És önök ebben a pillanatban ott állnak középpontban. Mindazt hordozzák magukkal, az őseiktől kaptak, és mindazt adják tovább a következő generációknak. Ez a feladat. És egy pillanatig pihenjenek meg ebben a dologban, milyen érzés. Egy emberként áll ott, hátunk mögött, előző nemzedékekkel, és előtt az elkövetkező. Azt hiszem, hogy most már kicsit érthetőbb és átélhetőbb, önnek átélhető a tisztelet, amit kapunk és amit nagyon szépen köszönöm. Őrizzék meg ezt a gondolatot, ezt a napokban. És ahogyan Éva konferálta, beszélgethetünk, kérdezhetnek, ha tudok, akkor válaszolok, nem biztos, hogy mindenre tudok, és az sem biztos, hogy mindenben igazam van, de próbáljuk. Használjuk a vettekezésünkre álló időt. Gyerekek, hogy segítettük abban, hogy a szülőkkel kapcsolatban fejezetű a maradják, és milyen formában felelem, segítenek, hogy beszéltük, hogy tovább érni. Én úgy gondolom, hogy a gyerek, amíg el nem rontják, addig képes kifejezni a maradját. Akár bármilyen pici gyerekekkel előfordul.
Hát ha bántja a szülőt, akkor inkább mondd el, amit érzel, inkább mondd el, amit szeretnél, ha már elég értelmesedett, akkor meg tudja tenni. Tehát helyett lehetőséget kell a gyereknek adni, az ellenérzését, a haragját kifejezze, amit aztán megbeszél. De semmiképpen sem azt, hogy akkor ez nem szabad, ez rossz. Én azt mondom, hogy inkább bátorítsuk, hogy fejezze ki az érzelmeit. Az egész civilizált társadalomnak egy elég nagy rákemény az, hogy úgy vagyunk szocializálva, hogy az érzelmeinket nem fejezhetjük ki, mert akkor nem vagyunk intelligensek, nem vagyunk jól neveltek, nem vagyunk jól szocializáltak, ezért magunkba folytjuk. Lesz belőle jó is. Hát igenis, a gyermeknek joga van az érzelmeihez, és joga van kifejezni. Legfeljebb arról lehet szó, hogy hogyan tudja az érzelmeit, a neheztelését nem fogadható módon verbálisan. Nem feltétlenül úgy, hogy meg akarjuk beszélni. Ha a gyerek az érzelmek rombolása, ugye ezt is tudomásul kell azért van a gyerek úgy akar ahhoz, mert valamit nem tud máshogy. És azt úgy gondolom, hogy egy 2-3 éves gyereknél már meg lehet beszélni, már meg tudja érteni, hogy fejezze ki a haragját, a neheztelését, a negatív érzéseit, de nem feltétlenül gyakorlással. A gyerek meg tudja tanulni azt, hogy ha valamit kötelező rá van, az nem jó. Ezt mostanság a saját kismagámmal is tapasztalom, hogy igen, ez egy ösztönös dolog, hogy a gyermek az érzelmeit ki akarja fejezni, de megérti, hogy hogyan fejezze ki másképp. Az unokám, amikor valamit papája megtanított a mesét, hogy amikor elront, akkor ő volt élő. Nem egészen 2,5 éves, és akkor azt mondja magára, hogy Godzilla, nem jó. És lehet, hogy majd később, de parancsolj még, hogyha te szeretnél. De ha tovább léptetjük a diát, akkor fontos, végül csak azt szerettem volna megkérdezni, hogy azt szerint mi a reakciója a szülőnek, ha a gyerek kifejezi a haragját. Mondjuk 2 éves korban kerül és életemben az agresszió arcszerzés, hogy mi a helyes reakció. Hogy a szülőnek hogy kell rá reagálni, hogy kifejezheti a szülő a haragját esetleg. Kifejezheti, de azt is ki kell fejeznie, hogyha egyetért a gyerekkel, hogy igaz. Mert hogy ne legyen mártíros, hogy ne legyen bízós se a szülő, se a gyerek. De amúgy ki tudja ezt tervezni, hogy mondjuk érdes, ha már Bibliában vagyunk. Hát ez a legnehezebb kérdés. Ez a legnehezebb kérdés. Mert ugye, hogyha a szülő az agresszióra viszont agresszióval válaszol. Nem agresszió, csak ő is a haragját. Igen. Nyilván hiszennek, hogy szeretem a haragját. Azt hiszem itt a határok. Ez lehetnek a kommunikáció, nem elvágások. Úgy gondolom, igen. Úgy gondolom, hogy ez egy jó megoldás lehet. Mert az agresszió, ha rossz oldalán megvernek, az sem megoldás. Az sem megoldás, hogy a szülő mindent legyen. És elfogadja, hogy igen, a gyereknek joga van a gyereknek hozzá, de pontosan ebben az életkorban kellene a határokat megszabni, hogy meddig van joga. Hát ez hagyományos felfogás szerint elsősorban az apukának a feladata lenne, hogy a korlátokat és határokat megszabja. Nagyon sokszor, ha apuka nem teszi át, akkor
az annyit teszi meg, hogy igen, eddig el lehet menni, innen tovább már. Mert akkor én is haragudni fogok. Ez egy utolsó kérdésem, hogy Igen. Ha már ilyen székbibliai felütés volt, hogy a tékozó fiúban, hogy melyik gyermek mellett foglalna inkább állást? Nos, nagyon érdekes kérdés, és rímel is az általam felhozott tékozó gyermek példájára. Ugye van egy jó gyermek, aki megfelel. És semmi rossz. Van egy rossz gyermek, aki végül is azok. Tehát természetes, hogy a szülők mérlegelés nélkül, hogy most melyik gyereket szeretem jobban, melyik kedvesebb, melyik a kedvesebb. Most az a bárány a kedvesebb, amelyik mindig a nyájban marad, vagy az a bárány a kedvesebb, aki elkoborol, de visszatért. Ugye a bibliai történetben a pásztor annak örül jobban, amelyik elkoborol, visszatért. Szerintem nem feltétlenül kell ilyen különbséget tenni. Ha az elküldött gyermek visszatér, és nem ott folytatja, ahol abba hagyta, akkor természetesen a szülő az a jó olyan. Tehát ez, hogy most fiam vagy lányom, most akkor szedni otthonot és költözni otthon, ez nem feltétlenül örökké lesz. Ugye az elküldés mellett ott van az, hogy vissza is lehet fogadni. De nem ugyanolyan körülmények között. Mert akkor ugyanaz folytatódik sokszor, ahogy az általam említett példák közül egyikben, és valahol ki kell belőle lépni. Tehát itt lehet az, hogy igen, akkor gyere vissza, ha. És akkor bizonyos határok vannak és feltételek. Kicsit igazságtalan itt a Biblia, mert szerintem sokkal nagyobb erőfeszítésűnek maradjon. Én nem helyzetük az ötöcsések mégsem. Van, aki csak magát hagyja, ha jó, nem? Igen. Én egyébként úgy gondolom, de ez teljesen a magánvéleményem a bibliai történetekről, hogy egy annyira más korban, annyira más normák működtek, abban a korban a közösség fennmaradása volt például sokkal fontosabb norma, mint az egyén érdeké. Ja, vele gondolunk, ha már itt vagyunk, nem a tékozó fiúnál, hanem a megmaradó mondjuk a mózesi törvényeknél, hát azok a közösség érdekeit szolgálják, alkalmasint az egyén ellenében is. Vilmos? Megnéztem, én vagyok az egyedüli 7 szülőt a semmi vitám nincs azokkal a gondolatokkal, amelyeket az előadó nekem régi kollégám Péter elmondott. Teljes mértékben egyetértek. 3 fogalom emelkedett ki számomra ebből a eszmefuttatásból. Ez a tisztelet, aztán elengedni elküldeni város, aztán a gyermek vele szemben a szülő megfelelési szándékának határon. Végeredményben ezt a 3 gondolatkör, ami Péter mondani valója, gondolom a könyvben is erről szól. Igen. Pontosabban a az utolsó határok feszegetése és a határok átlépése. Kamaszoknak írtam, és ott bizony a határok átlépése is egy megtanulni, hogy igen, át kell lépni a határokat, nem minden, hogy hol meddig, ott is határok vannak. A határok átlépésének és határai vannak. Az utolsó gondolatod, amely a bibliai mondák
köréhez kötődik. Végeredményben megerősítette bennem azt a gondolatot, amit el akarok mondani. Röviden. Ma eltérően attól az ókori időszaktól, amire most az utóbbi mondatai utaltál, tessék megfigyelni ezt a témakört. Leginkább a gyermek oldaláról szokás megközelíteni. Ezt teszi a politika is. Ezt teszik a meghozott, ezt bizonyítják a meghozott törvények. Én szerintem ez itt helytelen. Én pedig nagy mértékben helytelen. Tudnék, ha mindez kölcsönösen, egyrészt a növekvő ifjúság, másrészt a felnőtt, nem beszélve a mögöttünk levő elődökről és a utánunk következő utódokról, ezt nem szabad így egyoldalúan szemlélni. Ha ezekről a kérdésekről vitatkozunk, akkor mindenképpen mind a két oldalról ugyanazzal a becsületes szándékkal kell vitatkozni. Mellé állni egyik vagy másik nézetnál a gyerek érdekel a több, a felnőtt érdekel a több. Csak a kettő összevetésével szabad cselekvés. Minden mást kerülni kell. Ennyit akartam elmondani. Nagyon szépen köszönöm, úgy gondolom, hogy ez nagyon fontos kiegészítés volt, hogy az egyoldalú megközelítés az természetesen sehol sem jó, és igenis a szülőnek pontosan asszertivitásról beszéltem, közben néhány mondat erejéig, hogy pontosan erről van, hogy a szülőnek is megvannak a jogai, hogy az asszertivitásban benne van az, hogy tudom a jogaimat érvényesíteni, és tudok a jogaimból alkalmasít lemondani is. És nagyon nehéz kérdés, hogy mikor, nincsen rá szabály. Még egyet ehhez hozzátenni, ehhez a mostani kiegészítésekhez. Mégpedig azt, hogy a szülőnek nem csak jogai vannak. A nebátyjaival szemben teendő is vannak, tehát feladatok, kötelességek. Úgyhogy nem lehet, hogy csak a jobbik oldalára közelíteni az ügyhez. Köszönöm, természetes dolog. Igen, azt hiszem, hogy egy mai tévedés az, hogy nagyon szeretünk általában az élet minden területén a jogainkra hivatkozni és azokat követelni, ellenben szívesen megfeledkezünk, hogy olykor a kötelezettségét. Pedig a kettő az szintén az adok és kapok egyensúlyát kellene, hogy nos, hát nagyon szépen köszönöm. Ott a regisztrációs útnál belenézhetnek ebbe a könyvbe. Ha csináljuk egy kis reklámot, egy kicsit olcsóbb itt, mint a könyvesboltban, és van belőle. Hát a érdekli önöket pedagógusként, nevelőként, szülőként, akkor szívesen ajánlom a figyelmet.